Sziasztok! Ez itt a harmadik videó. Egy picit lag, szakadozás. Egy pillanat és megcsinálom. No, meg is csináltam, szerintem, remélem, hogy jó lesz. Most megírhatjátok kommentbe, hogy ha akarjátok, hogy ne szakadjon, hogy akkor mit kell csinálni. Megírhatjátok kommentbe. Hát igen, úgyis kövé átváltozol, szóval nem tehetsz semmit. Itt három fajta van. Az egyik helyen lesz a fa, ott a másik helyen a papír, és ott már fel tudunk menni. Mert ugye ez kővel és fával nem lehetséges. Ezzel csak papírral lehet. Hát igen, ha nem állsz meg, akkor nem töltődik itt be. Igen, de ezt látjátok, hogy mi van ott. Szerintem. Úgyhogy szakadozik, akkor elrontottam. Ha nem, akkor nem. Hát nem sikerült. Csak néha sikerül. Hát igen. Ezt is elrontottam, mivel nem nyomtam egész végig, szóval... Látom tovább. Itt van egy kis mélyedés. És szépen átkelünk. És azt is szerintem írjátok meg kommentbe, hogy hogy lehet ezt megcsinálni, hogy illetve hát egyáltalán lehet azt, hogy mikor megy a videó, közben töltök fel. Hogy ezt meg lehet ezt csinálni, vagy nem. Igen, azt elcsesztem. Mindegy. De mindjárt ott is vagyunk. Nagyon egyszerű. A 9. pályámmal akadnak gondok, mondjuk. Még a 7-en is már. Az is van nagyon nehéz. Na. Hát igen. Fa kell oda. Ezt már tudjuk. Pillanat csak, hát. Na, szóval írjátok meg. Ugye ez így nem lesz jó. Na hát, el is jutottunk idáig. Nem volt nehéz. Jó, egyszer meghaltunk. Nem érdekel. Szóval csak induljunk tovább.
Hát igen, az már itt elég veszélyes. Hát igen. Remélem nem ott. Jó. Jó. Ahogy látjátok már itt is, nem mondtam, hogy nem szabad szakadozni, mert különben leesel. Szakadozott, de szerencsére nem estem le. Na jó, hát a következő videót addig nem fogom felvenni, még ezt nem oldottam meg ezt a problémát, szerintem ez nagyon gagyi. Itt is majdnem leestem. Szerintem nagyon gagyi. Így. Nem ér semmit a videó. Gondolkozok rajta, hogy ezt feltöltsem. Biztos, hogy feltölt. Ez teleszakadozik. Na, ahogy látjátok, már itt vagyunk a végén. Nem tudom, lehet, hogy ezt még feltöltöm. Na, hát igen. Ezt elszálltuk. Most már hallatszik megint, hogy itt van vége. Hát 2 élettel túléltük. Szerencsére. Hát jó van, szerintem ezt felrakom még, ez az utolsó, de a következőt mondom, addig nem fogom venni. Hát akkor még nem mentem. Jaj, talán már letelt annyi, és lehet, hogy már nem kéne vennem ezt a... De akkor is be akarom fejezni. Gyerünk. De azért légy szíves, lájkoljatok, mert kell nekem most a like, még csak most kezdtem. Na mindegy. Sziasztok!